Anders Thomas Jensen 2005-ben bemutatott filmalkotása pillanatok alatt meghódította a világot. Az Ádám Almái című alkotás most a Tatabányai Jászai Mari Színház tűzte műsorára. Történet szerint a neonáci Ádámot 12 hét közmunkára ítélik, és Iván atya veszi szárnyai alá. Kardos Robertet szeretettel köszöntöm, a jólelkű papot. Nagyon nehéz téma, nagyon sokrétű téma. Hogy alakultak a próba folyamatok? Volt idő kidolgozni ezt a témát, vagy igényelt ez másfajta bánásmódot ez az előadás, ez a próba folyamat, mint amit megszokhattunk? Hát általában is mindig kevés az idő, ezt szoktuk mondani. De most különösen nagyon jó lett volna, hogyha még többet tudunk foglalkozni ezzel a témával. Mit éreztetek, mi az, amire több idő lett volna, vagy mi az, ami lényegesen igényelt volna több munkát? Egy picit jobban belakni a közeget, egy picit még jobban anyanyelvi szintűvé tenni ezt a dolgot. Nem tartozik végül is a publikumra, de egy karácsonyi időszakban próbáltuk, amikor sok próba lehetőség elmarad. De ez nem annyira fontos része ennek a dolognak. Meg talán inkább onnan közelíteném, hogy ez egy olyan anyag, amivel akár meddig elbabránik. Igen, nagyon sok szintű, nagyon mély, nagyon sok. Azt mondom, hogy nehéz szívvel hagyja abba az ember, és nehéz szívvel mondja azt, hogy na, akkor most szerintünk ez így van. Hát innentől kezdve lakkozzuk le. Ezt mi tudjuk, hogy nincs is olyan, hogy kész egy előadás. Nem is lakkozzuk le, hanem ez előadásról előadásra alakul, változik. Nagyon sokan állították már színpadra ezt az előadást. Mi a Tatabányai előadás megközelítése? Miben más ez az előadás? Például a közege, az nem láttam, egyetlen egy színpadi adaptációját láttam, a filmet láttam néhány évvel ezelőtt. A közege talán nálunk más némiképpen. Nem egy tökéletes, perfekt éteri templom gyönyörű kerttel, ahogy például a filmben megjelenik. Láthatjuk is az előadásból a részleteket. Hanem egy gyakorlatilag egy romos templomban. Picit a 70-es, 80-as évek hangulatába visszamenve, ruházatilag is kicsit ilyen hippis a dolog, kicsit lazább. Ami talán az igazán szépségét adja, hogy ebben a rom templomban, mint ahogy volt, láttunk olyan képeket, ahol ez valóság is, ennek a rom templomnak az axisában, tehát az oltár mögött nő ki egy almafa. Gyakorlatilag szinte a templomban, ami ebben a történetben az almafa, ez egy központi jelentőségű, meghatározó dolog, és ez nem valahol a kertben van tőlünk messze, valahol, hanem ott, a központban. És mondjuk el azt, hogy miért olyan fontos ez az almafa, hisz Ádám azt a feladatot kapja Iván atyától, hogy süssön egy almás lepényt, almás pitét. Miért olyan fontos ez? Mert ez a célja, ez válik a céljává. Mert hogy mindenkinek van egy neonáci bekerül egy börtön után egy közmunkaprogramban vesz részt, vagy egy rehabilitációs folyamatban. Valami előttem eddig tisztázatlan okból ehhez az Iván nevű paphoz küldözgetik ezeket az embereket, nyilván hozzá is. Aki nem a legnagyobb pszichiáter egyébként, vagy pedagógus, de ez az Ádám is, aki neonáci múlttal rendelkezik, illetve a történet kezdetekor jelennel rendelkezik. Az Iván úgy látja, hogy nincs célja ennek az embernek. Az, hogy ő jó ember, az nem kérdés. Ez nyilvánvaló. Gyorsan megtalálják a célt, az legyen az, hogy mondjuk süssön az ott termő almákból egy almás pitét. Ezt nagyjából meglehetősen hegykén elfogadja Ádám, mert ez nem tűnik egy lehetetlen vállalásnak. Nem is az, de az kiderül, és ez a legfontosabb talán, az odavezető út, mire meg tudja sütni ezt a pitét, mert hát ott gördülnek akadályok ez elé, és azokat az akadályokat neki mind le kell küzdenie. És a Iván atya elé is gördül jócskán akadályának ellenére az ő személyisége és hite nagyon erős. Mi az ő emberekbe vetett hite? Mi az, amit tudunk tőle tanulni? Ugye a műfaját tekintve az előadásnak ez egy példázat, ez játék. Egy példázat, igen. Milyen igen. Hitbeli és társadalmi kérdéseket vet fel az előadás? Én azt gondolom, hogy tudom, egyfelől az Ivánnak, aki egy olyan ember, aki ha felszínesen szemléli valaki, akkor egész egyszerűen egy hazudozó, egy eltagadó ember, aki nyilvánvaló és tudható dolgokat nem úgy lát. Van neki egy gyereke, aki mozgásképtelen, nem annak látja. Van neki egy erőélete, a családi háttérből érkezik, nem annak látja. Van egy felesége, aki öngyilkos lett,
nem úgy éli meg. Simán nettó hazugságnak tűnik mindazokat, amiket ő mond. Annak tűnhet a felületes szemlélő számára, tulajdonképpen az is bizonyos szempontból, és ez csak egy vékony mesdje, hogy őt egy mindenen túlmutató hit mozgatja, vagy pedig egy hétköznapi hazudozó, egyszerűen nem annak látja az adott dolgot, legyen az bármilyen borzasztó, mint ami az összes többi ember számára. De hisz abban, hogy az emberek eredendőek. A végtelen jóságban, jóságba, az emberi jóságba és a jó Istenbe vetett hite. Nagyon szépen köszönjük, hogy itt voltál velünk.